Na szóval srácok, itt vagyunk egy újabb videós, ebben a mai videóban elhoztam nektek Zsombort és Attilát. Mondjátok a sziasztok! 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 Na, akkor srácok, Attila kicsiket megőrült. Nyugodjatok le! Hülyék, írják a kommentben, hogy nyugodjatok már le, állatok! Jézus, atya, úristen! Miből öcső? Miből? Mindjárt jó kocsim lesz, öcsém! Nem mi van hozzá, megverlek rendesen.